Sziasztok! Megnézzük, hogy akik hármas kapcsolódásban vannak, vagy még többen, hogy mi a helyzet ott náluk, mit tudhatunk meg róluk, és miért van az a páros, akik együtt élnek, és azok, akik nem élnek együtt, és a két középső személy, az ugyanaz a személy, tehát így van három ember, hogy 1, 2 és 3. És akkor kezdjünk is hozzá, én terveim szerint ez is egy rövidített videó lesz. Megnézzük, hogy mi történik az együtt élő párnál. Erre kérünk szépen most lapokat, hogy mi történik az együtt élő párosnál. 2 kérek a nő részéről, és 2 a férfi részéről. Úgy tűnik, hogy akik jelenleg együtt élnek, ott a női fél, ott az, hogy jóra forduljanak a dolgok, ott mindig valami ilyen akadályba ütközik. Tehát olyan, mintha szeretne sors segíteni neki ebben a kapcsolatban, és mégsem tud, mert itt nem hagyja valami mindig történik. De micsoda itt ez az ellenség? Mi az, ami megakadályozza itt, hogy jó irányba haladjanak a dolgok? És a váratlan örömre is kérek. Olyan, minthogyha az anyagi helyzetükben történnének időről időre olyan rendkívüli események, amikre nem számítanak, és mindig próbára van téve a türelmük, próbára van téve az, hogy mennyire bízakodóak. De valójában én úgy gondolom, hogy ezek a anyagi helyzetben bekövetkező hirtelen változások, vagy újabb próbatételek, azok a kapcsolattal vannak összefüggésben, és nem csak az anyagiakkal. Általában az szokott lenni, hogy amikor személyes dolgainkkal, személyes életünkkel nem akarunk foglalkozni, akkor a sors elkezd egy más életterületen, többnyire a munkával, az anyagiakkal ott problémákat generálni, elromlanak a háztartási gépek, az autó, egészség, betegség jön közbe. Valójában nem azok a problémák, hanem mi, hogy nekünk kellene csinálni valamit, amit nem jövünk rá, hogy mi az. Ilyen nagyon érdekesen mutatja ki a sors, hogy mivel lenne dolgunk, de én azt tapasztaltam, hogy ilyenkor az lenne a feladat. És itt a következőnél, a középső személy részéről azt látjuk, hogy ő a másik kapcsolatát azt most olyan, mintha hátrahagyta volna, olyan, mintha ő most ott azzal most ő nem foglalkozna, nem, akkor rákérdezünk, hogy mi az a bíró itt. És a látogatásra is kérek. Igen, olyan, mintha ő úgy döntene, hogy inkább magában lesz, magába fordul, és nem foglalkozik a benne élő tűzzel, szenvedéllyel, hanem ő most itt ezt a kapcsolatot most ezt így éli meg, hogy a kapcsolat felé fordul, és nem az ő saját kis dolgai felé. És megnézzük azokat a másik kapcsolatot, ahol
nem élnek együtt, hogy ott a középső személy részéről is kérünk kettőt, hogy mi van azzal a kapcsolattal, és mi van a másikkal, a harmadik féllel. És akkor itt a középső személynél az utazásra ráteszek, mielőtt mondom, igen, erre gondoltam, és a tolvajra is. Tehát ez egy titkos kapcsolat volt, egy fel nem vállalt kapcsolódás, amivel összefüggésben a középső személynek nagyon sok belső konfliktusa adódott, és mint ahogy itt is mutatták a lapok, itt megint ennek a folytatásaként, vagy tükörképeként mutatják azt, hogy ebben a kapcsolatban jelenleg a találkozások és maga ez a titkos kapcsolat is hát betegeskedik az akadályok miatt, tehát az az akadály, hogy ugye ő nem akar ezzel foglalkozni, és a múlttal összefüggésben neki ezekkel, vagy ezzel a kapcsolattal vannak problémái. A harmadik fél viszont úgy éli meg az ő kapcsolatukat, hogy tulajdonképpen az egy nagyon kellemes, lehetséges, hogy azért kommunikációs szinten van kapcsolódás közöttük, de egyáltalán nem biztos. Kérjük szépen az örvendezésre. És az üzenetre is. Hát a harmadik félben nagyon erősek még a vágyak, emiatt a kapcsolat, az ő kapcsolatuk miatt. Nagyon erős a vágyakozása felé, a kapcsolat felé. Rengeteget gondolkodik a saját életén is, meg azon, hogy valójában mennyire hazug ez a szerelem, vagy mennyire igazi érzések azok, amiket ő érez, vagy a középső személy érez. Tehát itt a kívülálló harmadik személy, ő elgondolkodott azon, hogy a középső személy őszinte vele. Képes-e vele őszinte lenni, vagy inkább nem. És akkor megnézzük, hogy milyen gondolatok vannak egymás iránt. Talán ebből jobban megtudjuk, hogy őszinte a középső személy, vagy hogyan vannak itt a dolgok. Ezt megtudjuk mindjárt. Szóval az a kérdés, hogy a együtt élő párnál mit gondolnak egymásról a felek, kettőt kérek, a női fél mit gondol a középső személyről, az együtt élő társ mit gondol a középső személyről, és kettőt kérek, a középső személy mit gondol a női társáról, akivel együtt él. Hát, aki a társ, ő úgy érzi, hogy úgy gondolja, hogy a középső személy esetleg a munkával kapcsolatos, vagy a munkája miatt nem teljesen van a toppon, vagy pedig arra hivatkozik. De most akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt az ellenségről. És a katonatisztről. Nos, ugye lehetséges, hogy egyes esetekben az igaz, vagy az a helyzet, hogy a munkára hivatkozik a középső személy, és a fáradtság vagy a problémáival összefüggésben. Más esetekben viszont lehetséges, hogy az ő társa azt gondolja a középső szeméről, hogy, vagyis úgy tapasztalja meg, hogy már a harmadik feles kapcsolata az kezd háttérbe húzódni,
de mégis érzékeli, hogy az akadályt jelent az ő kapcsolatukban. Tehát látja ő, hogy ottan kezd a középső személy hátat fordítani ennek az új ismerettségnek, de mégis valamilyen akadályt mutat. És a középső személy pedig a régi párját, vagy akivel együtt él, az a párjával kapcsolatosan úgy gondolja, hogy állandóan új félelmek keletkeznek benne, vagy hát vele kapcsolatban, de akkor itt megkérdezzük, hogy mi ez a gyermek. És a félelemre is kérnék szépen. Olyan, mintha úgy jött közben, hogy ez az együtt élő társ, mint az előbb is látjuk, hogy érzi ő, tudja ő, hogy ez a másik kapcsolat, ez visszavonulóban van. Mégis újra és újra vitát generál, és újra előhozza az egészet, és a középső személy ezt pedig úgy éli meg, hogy ő neki már sosem lesz nyugta, most ez jön, hogy neki sosem lesz nyugta már ezzel, hogy ő most kikacsingatott a kapcsolatból, és akkor ezt állandóan az óra alá dörgölik, és ez eléggé megviseli lelkileg is, mármint a középső személyt, és így eléggé nagy változást idéznek elő egyrészt a jövővel kapcsolatos reményeiben, másrészt pedig, hogy hogyan alakulnak otthon az anyagi dolgok. És akkor a másik kapcsolatban is megkérdezzük, hogy mit gondolnak egymásról, és 2 lapot kérnék szépen, hogy mit gondol itt a középső személy az ottani párjával, tehát a harmadik féllel kapcsolatban, és megint a ellenség jött ki. Milyen érdekes, látjátok? És akkor a harmadik fél mit gondol a középső személlyel kapcsolatban? Hát nagyon érdekes. Tehát a középső személy pont azt gondolja, tehát pont úgy viszonyul itt ehhez az új kapcsolathoz, mint ahol együtt élnek, ott a társa ő hozzá. Vagyis, hogy szűnik az a kapcsolat, de valami mégis ott van a háttérben, és akkor itt is kérünk rá, hogy mi ez az ellenség. Mi ez? És a katonatisztre is kérek. Nagyon érdekes, mert itt pedig az jön ki ezzel kapcsolatosan, hogy a középső személy úgy éli meg, hogy lehetséges, hogy itt ők azért valamit találkoznak, vagy beszélgetnek. Ugye az előbb is az már kijött, hogyha találkozás nem nagyon van, akkor is valahogy tudnak beszélgetni, és mert hogy ez számára nagyon jó. De azt is mutatják a lapok, hogy valamelyik fél, tehát vagy a középső személy, vagy a harmadik személy nem mindig őszinte, nem mindig mondja el az igazat, nem mindig úgy válaszol, és arra, amit kérdeznek, tehát, hogy itt benne ez a nagy bizonytalanság van ezzel a kapcsolattal összefüggésben, tehát itt azt mutatják a lapok, hogy a középső személy egyértelműen visszafordult oda a régi kapcsolatához. No és akkor a harmadik fél, aki ő,
Ő viszont itt megint ez jön ki, hogy ő nagyon vágyik erre a középső személyre. Viszont azt gondolja, hogy a vágyait az ő jelenlegi együtt élő társa az akadályozza, és akkor erre kérnék szépen még az özvegyasszonyra, hogy mit jelent. És a vágyra is kérek. Hát, nagyon sokat gondolkodik ezen, hogy van-e köztük még mondjuk testi kapcsolat. Akar-e még tőle, mármint a harmadik személytől, akar-e még valamit ez a középső személy? Gondol-e még rá? Vajon mit akar a sors? Vajon mennyire legyen benne ez a kitartás, ez a nagyon elköteleződésem felé, a középső személy felé. Szóval itt megvan benne ez az erős vágy, de megvan benne a rengeteg kéte is, főleg azért, mert bizonytalan, hogy mit csinál az együtt élő társ. És akkor itt szeretném elmondani azoknak, akik ebben a helyzetben vannak, hogy a legjobb módja eltaszítani magunktól így a középső szemét, az, hogyha mi azzal foglalkozunk, hogy mi történik vele otthon, az az ő dolga. A harmadik személy akkor tud boldogságot megélni a saját életében is, és a középső személy is vele, hogyha ők csak magukra figyelnek, hogyha azt az időt, amit ott együtt töltenek, abban ő boldog mind a két fél. Hogy akarja a középső személy gyakrabban, vagy állandóra ezt a kapcsolatot. Ha a harmadik fél azzal törődik, hogy mi van ott, ahol állandóan együtt él, vagy akivel együtt él, akkor eltaszítja magától ezt a felet. És ugyanez érvényes a vele együtt élő társra is, hogyha ő újra és újra, mint ahogy itt mutatták, előhozakodik azzal, hogy mi történt, hogy volt neki, akkor ő is taszítja magától. És lehetséges, hogy itt megint azt mutatják a lapok, hogy mind a kettő taszítja magától, mert mind a kettő nagyon, hát nem akarok jelzőt mondani, de olyan nőként viselkedik, tehát olyan személyként viselkedik, aki birtokolni akar, aki magához akarja láncolni a másikat, és nem engedi meg neki azt a szabadságot. Márpedig a feltétel nélküli szeretet arról szól, hogy megengedem a másiknak, legyen az a középső személy, vagy ő, megengedem a másiknak, hogy csináljon, amit akar, mert bízom benne annyira, hogy ő engem akar. Hogy ő azt akarja, ami nekem jó. Ha nem így működik egy kapcsolat, akkor abból előbb-utóbb mindenki ki fog hátrálni. Sok esetben még akkor is, hogyha gyerekek vannak, meg ha mindenféle anyagi vonzat. De például abban az esetben, amikor egy ilyen hármas kapcsolódás összejön, akkor annak az oka, hogy miért nem megy az új kapcsolat felé és hagyja ott a régit, az abban keresendő, ugye mindenki csak a komfortzónáról beszél, na de miért? Azért, mert abban a kapcsolatban több szabadsága volt neki, mint ahova menne, és ezt valahogy ösztönösen érzik azok, akik ezt a középső személy szerepét játsszák, vagy hát akik ilyen szituációban vannak. Nem kell nekik méricskélni, nem kell nekik ezt így kiszámolni. Ők pontosan érzékelik azt, hogy hol élik meg a nagyobb szabadságot. És
Ha nem itt, akkor nem fognak jönni és felborítani, és akkor ott már, tehát nincsen nagyon nagy különbség az új helyzet és a régi között, akkor ott már nagyon fog számítani az anyagiak, a gyermek és minden más. Ha viszont nagyon nagy a különbség az új és a régi között, akkor viszont nem számít annyira a gyermek és a ház. És ezért mondom, hogy ha ő azt szeretné, hogy hozzájöjjön a középső személy, akkor neki erre kell fókuszálni, a szeretetre, a szeretet adás, a szeretet áramoltatásra, és hasonlóan neki is, hogyha ő azt szeretné, hogy megmaradjon, akkor a szeretet adásra és áramoltatásra, és nem a megalázkodásra, és a szeretet adás és áramoltatás nem egyenlő azzal, hogy megalázkodunk, hanem azzal egyenlő, hogy értékeljük saját magunkat, és kikérjük magunknak azt, hogy mi jár nekünk. És akkor ez alapján majd a középső személy dönt. Na de megnézzük, hogy tulajdonképpen ők hogyan éreznek egymás iránt, megnézzük, hogy akkor hogyan érez az együtt élő társ a középső személy iránt 2 lappal, és hogyan a középső személy a társ iránt, az együtt élő társ iránt. Hát ők tulajdonképpen ilyen hűséggel vannak egymás iránt. Mondjuk a középső személy szeretné, hogyha többet tudnának beszélgetni, jobban vágyik a mély kommunikációra. Megnézzük, hogy mit jelent itt a hűség az érzésekben, bár ugye itt nagyon egyértelmű. Tehát, hogy itt akik együtt élnek, ott a társ a hűséget, az együttélést a felszínességben éli meg, illetve a testiségben, viszont itt a középső személy részéről pedig a mélyebb, intimebb kommunikációra lenne igénye, és akkor erre kérnék az üzenetre. Mert most úgy tűnik nekem, és a vágyra is kérek, úgy tűnik nekem, hogy itt nem nagyon van mély lelki beszélgetés. És nagyon sokan eltévesztik azt, hogy beszélgetünk, és megbeszéljük azt, hogy mi történt a munkahelyen, mi történt az iskolában, mi történt a gyerekkel, és azt hiszik, hogy ez a beszélgetés. Hát igen, ez ilyen beszélgetés is, igen. De a valódi párkapcsolati beszélgetés az, amikor elmondja egyik a másiknak azt, hogy ő hogyan éli meg a kapcsolatokat. Hogy őt most boldoggá teszi az, hogy ilyet csinál az egyik, és vagy rosszul érinti, hogy nem úgy viselkedik. És ehhez nagyon-nagyon mély bizalom és nyíltság kell. És ha ez nem így működik, akkor bizony a beszélgetéseknek tulajdonképpen sok értelme nincsen, mert ezt az utcán bárkivel meg tudná beszélni, hogy most kimegy a gyerekért, és mi volt itt ott. A másik dolog, ami még gyakran szokott hiba lenni, vagy hát nem hiba, hanem gyakori előfordulás, az, hogy az egyik fél elmondja, ha megnyílik, és a másik pedig nem úgy reagálja le. És akkor az, aki elmondta, ő azt hiszi, hogy nekik egy nyílt kapcsolatuk van, miközben valójában a másik nem hasonlóképpen válaszol, hanem az magába zárja, és nem is mond véleményt, mert ő mondjuk nem nincs benne olyan mélyen ebben a kapcsolatban. És akkor, ha ezt így nem vesszük észre, mert közben ezek az ordító jelek, ami arról, hogy ez a kapcsolattal valami probléma van,
és minél előbb érdemes lenne ezzel foglalkozni. Ez megint csak ilyen ötletként jutott most eszembe, hogy elmondjam, hogy ez alapján, amit látok, hogy itt a középső személynek ez hiányzik. A társa az pedig, mint ahogy mutatják is a lapok, ő felszínesen éli meg az egész kapcsolódásukat. Tehát itt egy olyan személyről van szó, akinek mély lelki kapcsolatra volna igénye, a másik viszont megelégszik a felszínességgel, legalábbis ebben a viszonylatban. Lehetséges, hogy ő is egy mélyen érző ember, de nem ettől az embertől akarja, csak még legfeljebb nem ismerte be magának. Ilyen is lehetséges. És akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek egymás iránt a másik kapcsolódásban. A középső személy részéről kérek 2, hogy ő mit érez azzal a társával, és akkor a társ mit érez a középső személy iránt. Hát itt azért úgy látom, hogy a testi vágyak iránt van benne nagyobb igény, és akkor a utazásra kérek, bizony, nem is kicsike, és a vágyakra is kérek. Hát igen, szóval itt ebben a kapcsolatban a középső személy nem kapja meg a lelki intimitást, itt viszont a testi intimitásra van szüksége. Lehet, hogy itt mondjuk többet megkap a lelkiségből, de hogy jól érezze magát, a középső személy itt igényelné. És a harmadik fél részéről pedig érzelem szintjén az jött ki, hogy itt arra úgy gondolja, vagy úgy érzi a harmadik fél, hogy a múltban is nagyon kellemesen el tudtak együtt lenni, mélyen is, tehát egy mély érzések szintjén is, meg a felszínen is. És akkor erre kérek még. Igen. És olyan, mintha ilyen testi-lelki harmóniában lettek volna, és a múltról beszélek, tehát, hogy most már nincs meg. Olyan, mintha ezt így ezzel, hogy ők most nincsenek együtt, az már elmúlt volna, vagy ez benne a harmadik félben ez a jelenlegi állapot, mint az előbb is kijött már, hogy ilyen felkavaró lenne, problémákat okozna. Tehát az ő érzései azok nem tudnak tisztán megnyilvánulni, ezért, mert ilyen ellentmondásosak. És akkor megnézzük azt, hogy mire számíthatunk a különböző kapcsolatokban, hogyan alakulnak ezek a kapcsolatok, mi várható a kapcsolatban, akik együtt élnek, azoknál a nő részéről mi várható. 2 kérek. És mi várható a középső személy részéről ebben a kapcsolatban. Hát az együtt élő társ részéről úgy tűnik, hogy a titkos kapcsolat miatt továbbra is megmaradnak a viták, a perpatvarok, a felhánytorgatás, az ismét előhúzom. Szóval olyan, mintha az mindig jó jönne, hogyha valami nem tetszik, akkor a másik orra alá dörgölhetem, és akkor még kérnék szépen a bosszúságra. És a tolvajra is. Olyan, mintha szándékosan akarná elrontani a dolgokat, mert amikor jól mennének a dolgok, akkor egyszerűen csak valami sunyiság miatt, vagy valami olyan dolog történik, vagyis nem is biztos, hogy történik, csak ő gondolja, hogy történik, és akkor ezt mindjárt előhúzza, ezt a lapot. És igen, ilyennel is találkoztam, hogy akik képes sok-sok éven keresztül ezt így felhánytorgatni, hogy akkor azt csináltad, de
ennek nem sok értelme van, tehát így megmérgezni folyamatosan a kapcsolatot, túl kellene lépni, hogyha egyszer úgy döntenek, hogy együtt maradnak. És a középső személyben erős a vágy, mint az előbb is láttuk, hogy arra, hogy mélyebb intimitás legyen közöttük, lehet, hogy itt a fizikai vágyát is ki szeretné jobban élni, de úgy tűnik, hogy erre nem nagyon lesz lehetősége, és kérek szépen erre is. Hát nem is kicsit szeretné ő megtapasztalni, úgy látom, de nem biztos, hogy erre igen, nem biztos, hogy erre lesz lehetősége. Mert mindenféle akadályok jönnek közbe, és itt az ő érzései is megkérdőjeleződnek azáltal, hogy itt nem működnek a dolgok, tehát hogy ő most tényleg jól érzi, hogy ő most ide akar kapcsolódni, és mindezek dacára, tehát akik ebben a kapcsolatban érintettek, nekik javaslom, hogy ezen érdemes elgondolkodni, amiről példaként így beszéltem, valószínűleg néhány embernél nem véletlenül mondtam ezt el, mert hogy ott fontos lehet. És akkor a másik résznél is megkérdem, és hogy ott hogyan alakul a kapcsolat a középső személy részéről, és hogyan a harmadik fél részéről. Hát úgy tűnik, hogy itt még a kommunikációnak is akadályai lesznek ebben a kapcsolatban, legalábbis a középső személy érzi az akadályoztatást, és akkor kérnék szépen itt az ellenségre, a levélre, olyan, mint hogyha ugye ahol lakik, vagy akivel ő most él, ott mindenféle, hát itt is azt mutatják, tehát hogy mindig van valami, ami probléma, mindig van, ami miatt fölhúzza magát, és a társ, és akkor ezt kijönti a középső személyre, aki emiatt aztán semmire sem tud figyelni, és mint mondtam, akkor ez a spirál, ez megy és megy följebb, tehát ezzel nem segít a kapcsolaton. Azt szeretném mondani most itt még azon túl, hogy egyéni kivetést is lehet kérni, hogyha ilyenben vagytok, illetve van egy harmadik feles kapcsolódás, akkor lehetőség van arra, most ezt nem régen csináltam meg, hogy megnézzük azt, hogy mennyire, hogyha összejönnétek, vagy mi az a dolog, akik már együtt vannak, azoknál mi az, melyik az az életterület, vagy melyik az a viselkedési mód, amivel bosszantja az egyik a másikat, és mi az, amivel ezen lehetne segíteni. Ez egy nagyon a horoszkópok összevetésével nézem meg azt, hogy hogyan, és mennyire illenek össze a párok, mit lehet ezzel csinálni. Tényleg nagyon kedvező díjért, és egy írásos anyagot tudok küldeni róla, és az alapján nagyon sokszor kiderülnek, miről beszéltem, hogy a kommunikáció nem jól működik, a temperamentumuk nem egyforma, és itt is ez lehetséges, például itt, hogy ők nem egyformán, például lehetséges, hogy neki a gondolatai, a szellemiségében nagyobb igénye lenne, a másik személynek meg nem, és ez egy olyan ellentét, amit csak akkor tudnak feloldani, ha ezt megbeszélik, és akkor erre például nagyon jó az, amit így most megcsináltam. És itt pedig ugye azért nem tudja a középső személy megélni ezt a kapcsolódást, mert ott a másik helyen ott vannak a problémák. És a harmadik fél részéről pedig, hát
ugye úgy alakul, hogy itt is az látszik, hogy nagyon bizonytalan, hogy mikor tudnak ők beszélni, vagy egyáltalán tudnak-e kommunikálni. És közben ő pedig nagyon szerelmes, és nagyon szeretné, hogyha ennek a szerelemnek lenne már valami eredménye, de neki akkor megint csak felhívom az előbbire a figyelmet, tehát, hogy az egy dolog, hogy szerelmesek vagyunk, de hogy tudnánk-e együtt élni a másikkal, ez is nagyon fontos, és erre is ad magyarázatot, vagy lehetőséget amit beszéltem, vagy amit most összeraktam. Mert itt erről van szó, hogy ő nagyon vágyna arra, hogy együtt legyenek, ami néha kétségbe is ejti ezt a harmadik szemét, hogy hogyan lehetséges ez, de nem tudja ezt nem tudja nem így csinálni. Mert reménykedik, hogy mi van, hogyha mégis összejönnének a dolgok. Akkor például lehetséges az, mint az előbb is mondtam, hogy nem is működne. Tehát, hogy összejönnének a dolgok, és nem működnek közöttük. Vagy ő is elhagyja a párját, és akkor kiderül, hogy nem is működne közöttük az egész. Ezt mondjuk le lehet így előre tesztelni, de bármi mást is meg tudunk beszélni, hogyha egyénileg kerestek, vagy egyéni kivetést kérnétek, lent a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, oda lehet írni. Minden esetre ehhez sok erőt kívánok mindenkinek, minden érintett félnek, és sok higgadtságot, és én nagyon örülnék, hogyha itt az érintettek azok úgy elkezdenének nem csak a felszínes válaszaikat válaszolni újra és újra, hanem valóban belegondolni, hogy mit mondanak. Mert hogyha azt tapasztaltam, hogyha beszélgetünk, akkor kimondják az emberek mindig azt, hogy mi a baj a kapcsolatban, csak nem hallják meg saját magukat. Tehát általában én, amikor így tanácsadást végzek, akkor gyakran csak elismétlem, hogy hallja már, hogy mit mond. Mert nem hallja meg, mint az előbb is mondtam, hogy elmondja a dolgát, és a másik személy az pedig nem reagál, de ez nem tűnik fel. És akkor én ebben tudok, hogy ilyeneket lássunk meg. Köszönöm szépen akkor mindenkinek, hogy itt volt, megnézte, ha megírjátok, hogy mi a véleményetek, mi a gondolatotok, azt megköszönöm, ha lájkoltok azt is, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!